Próbálok hangot is rögzíteni. Fölraktam a mikrofont, remélem hallani. Keresel egy helyet, ahol nincsenek emberek, kutyák. Legyen kora reggel. Legyenek ott sirályok, hogy legyen valaki, aki megmutatja neki az első pár mozdulatot. Aztán lesz kivel lógni egész nap. Nem hagyunk szemetet a parton. Eltesszük. Jaj, de izgalmas. Kinyitom a kis zsákját. Nagyon ügyes voltál, büszke vagyok rád, testvéredre meg vigyázok, megígérem, jó? Na? Úgy né. Kik ezek a srácok? Mik ezek a hangok? Ha? Gyerünk, fiam! Mutasd meg! Ez az. Na, hova kerültél? Ha? Gyerünk a többiekhez. Wow! Ez csodálatos! Ez csodálatos! Ez csodálatos! Csodálatos! Oh yeah! Így kell ezt csinálni. Jó utat, barátom! Szerintem ő se hiszi el, ami történik. Sirály vagyok. Repülök. Ügyes vagyok. Itt fogok élni. Brighton. És a sirálymentés. Imádom. Ezekért a reggelekért csinálom. Istenem, ez az. Úgyhogy Lefty vlog. És ennyi volt a sirály elengedés. Úgyhogy gyerünk vissza a városba, gyerünk haza. Úgy döntöttem, hogy a kicsi még nálam marad egy hétig legalább. De most nagyon magabiztos lettem újra. Ez nagyon szép, ez csodálatos. Azóta is ott repked a tenger felett. Lefty vlog Brighton. Ha láttok egy sirályt, vagy egy szenvedő állatot, sose hagyjátok ott, mindig segítsetek. Ahogy tudtok, jobb érzés lesz. Sziasztok!